vadászat többek szemében a férfiasság, az erő, a hatalom szimbóluma is. A vadászok azt tartják, hogy a vadászaton ismerszik meg, ki milyen ember valójában. Végre egy vadászüzlet, ahol mindent megtalálok. Itt Bonyhádon. Komolyan mondom, érdemes idejönni. Jelentősen megnöveltük üzletünk árukészletét, kiemelten figyelve az aktuális őszi-téli vadászidényre. Vízálló és szélálló cserkelő és lesruházatok, nadrágok, kabátok és szettek. Kiváló minőségű német, skandináv, spanyol és cseh termoruházatok, aláöltözők. Neoprénbéléses gumicsizmák és lescsizmák, amelyek hőtartása akár -30 fokig védelmet biztosít. Goretex és csúszásmentes vibrámtalppal ellátott félcipők és bakancsok, amelyeket nem csak a vadász kollégáknak, hanem az erdőt járó természetkedvelőknek is ajánlunk. Mindezek mellett minőségi vadászingek, mellények, bőrnadrágok, akár utcai viseletre is alkalmas, sportosan elegáns, oldalzsebes nadrágok széles választékát kínáljuk. Lakossági szolgáltatásunkban engedélymentes gáz- és riasztófegyverek, önvédelmi gázsprék, kések, bicskák mellett kiváló minőségű ajándéktárgyakat kínálunk. Mindezekről győződjetek meg személyesen is. Várjuk a vadásztársakat és természetkedvelőket a Jagdbond vadászboltban.